Már szeretettel köszöntöm a testvéreket. Beütöttem a tűzre, azok, hogy 10 perc van, ennyire közel vagyunk egymáshoz, de GPS percben ide találjuk, hogy elárul a helyzetről, de nagyon örülök, hogy kitehetőztem a meghívást. Most hagyjuk el a fejünket is. Drága Mennyatyánk, köszönjük ezt az időt, és köszönjük ezt a helyet, köszönjük ezt a közösséget, amely mind arról beszél, hogy te szeretsz minket, és adtál nekünk időt, és szolongatsz bennünket, és életre hívsz minket, mert terved van a te népeddel ezen a helyen, így nyáron, ezekben az időkben, és úgy adtad, hogy a közösségről essék szó, mert az egyháznak fontos bizonságtevő szerepet szántál ezekben az utolsó időkben is. Kérjük hát szent lelkedet, nyissa meg a mi lelke szemeinket, kérjük, hogy javítsa a mi szívünket, amikor halljuk a te ígéreteidet, és halljuk az evangéliumot, és kérjük, hogy legyen a mi lelkünkben és a mi közösségünkben támadó hódolat, az egyház feje iránt, a Krisztus iránt, és mi pedig hadd legyünk egybeforrott, megkülönböztetett szent népe, és egy akaratra jutó meghitt közössége ennek a megváltónak. Áld meg hát a mai üzenetet, kérünk is, hogy egész közösségünket az Úr Jézus nevében. Amen. A mai témánk az egyetlen szeretetre alapozott közösség. És két ige szakaszt kaptam, és próbálok ehhez ő is lenni. Az egyik a János evangélium a 16. fejezetéből, a 34. és a 35. vers, a másik pedig a Ápostolok a Tesszalonikai írt első levele, 4. rész, 9. és 12. versig terjedő igazat. Olvasom. Új parancsolatot adok nektek, hogy szeressétek egymást, ahogyan én szerettelek titeket, ti is úgy szeressétek egymást. Arról fogja megtudni mindenki, hogy az én tanítványaim vagytok, hogyha szeretitek egymást. Másik ige pedig, mondtam is, az 1 Tesszalonika 4, 9-12. A testvéri szeretetről pedig nem szükséges írnom nektek, hiszen titeket Isten tanított az egymás iránti szeretetre. És mert gyakoroljátok is ezt minden testvér iránt egész Makedóniában. De kérünk titeket, testvéreim, hogy egyre inkább gyanakodjatok ebben. És tartsátok becsületbeli dolognak, hogy csendesen éljetek, tegyétek a magatok dolgát, és saját kezetekkel dolgozzatok, ahogyan elrendeltek nektek. A kívülállók iránt tisztességesen viselkedjetek, és ne szoruljatok rá senkire. Ezt a két ige szakaszt kaptam, és ez alapján próbálok majd most nektek is szeretném hirdetni az Isten üzenetét. Így mondja ezt az Úr Jézus a utolsó vacsora összefüggésében, az utolsó nagy asztali beszédeiben tanítványainak, miután már megmosta a lábukat, és zajlik ez az utolsó vacsorai közösség, hogy egy új parancsolatot adok nektek, hogy szeressétek egymást. Tehát ugye jogosan vetődik fel a kérdés, hogy mi ebben az új. Hát nem új ez, már a szeretet parancsa ott van az Ószövetségben is, és nyilvánvaló volt ez minden Jézus tanítvány, minden akkor élő zsidó ember számára, de még mondhatjuk talán azt is, hogy nem zsidó számára is, hogy a szeretet parancsa, ez egy fontos parancs. Ami új, ez azt gondolom, az a helyzet, hogy átélhették a lábmosást, hogy milyen az, amikor az Úr Jézus nem csak parancsként adja ezt, hanem ezt eléjük is él, és megmossa az ő lábukat. Példát ad ebből az agapé szeretetből, ebből az áldozatos
szeretetből, ebből a meghitt szeretetből, ebből az egyedülálló szeretetből, ez egy fontos szó volt a címben is, hogy van valami egyedülálló. Új helyzetet teremt. Azt mondja, hogy ti a barátaim vagytok, ti nem szolgák vagytok. Nem ilyen alapon várom a ti engedelmességeteket, hogy mint szolgák tegyétek ezt. Persze szolgálatból közben ő maga mutat példát. És egyúttal elmélyíti a szívükbe, hogy ti az atyának a gyermekei vagytok. És bele is van csomagolva a parancsolatban az evangélium, hiszen úgy mondja, azt olvassuk benne, hogy szeressétek egymást, ahogyan szeretnek titeket, ti is úgy szeressétek egymást. Bele van csomagolva. Ez az úgy mind mutatja azt, hogy mi ez a minta, ami az alapja ennek a szeretetnek. Ami már valóság, ami már bemutatásra került, és előre mutat abban a pillanatban a keresztnek az áldozatára. És amit aztán ki is fejt az evangélium, hogy ő előbb szeretett minket. Az ő szeretete az megelőzi a minket. És így lehet rámutatni és ráhivatkozni. És azt mondja, ti is, akiknek szeressétek egymást. Volt egy mentős szolgálatnál dolgozó mentős orvos, aki egy balesetet kihívtak. Ott volt egy felborult autó, amiből szivárgott már az üzemanyag, elég veszélyes helyzet volt, várták a tűzoltókat, hogy kiszabadítsák az embert, mert beszorult a roncsok közé, és nem lehetett már kimenteni, és elmúlt az idő, még mindig nem értek oda a tűzoltók, és az az ember, aki ott a roncsok között volt, teljes halálfélelemben volt, és akkor oda ment hozzá ez a bizonyos mentős tiszt, megfogta a kezét, és azt mondta, hogy ne féljen, én itt vagyok magával, egész végig fogom a kezét, nyugodjon meg, itt vagyok önnel. Aztán meg is érkeztek a tűzoltók, szerencsére nem robbant föl senki, mindenki túlélte, de ez az ember, aki aztán kikerült a kórházból, mindenképpen ragaszkodott hozzá, hogy mondják neki, mi volt az őrült, aki oda jött hozzá, és megfogta a kezét, és vállaltatta szinte szükségtelen áldozatot abban a helyzetben, föl is kereste az ember, hogy beszélgessen vele, és elmondta, hogy ennek nagyon egyszerű oka van, annak is, hogy ő miért lett mentős, annak is, hogy miért cselekedett így, mert ez a helyzet elhozott benne egy emléket. Amikor ő kisgyerek volt, akkor a szüleinek nagyon sok gyereke volt, a sok gyerek közül az egyik volt, és voltak egészen kicsik, és egyszerűen meg kellett műteni valamivel gyerekkorában, de nem tudtak vele lenni. Ő meg még egy pici gyerek. És amikor betolták a műtőbe, teljes halálfélelem és rettegés közepette, akkor az egyik doktornő odalépett hozzá, és azt mondta, fogom a kezedet, el tudsz aludni, műtét végén felébredt, és akkor is nem fogom itt fogni a kezedet, úgyhogy ne félj sem. És így is történt. Szóval, amit ő egyszer megtapasztalt, ami mintaként beégett a lelkébe, ez az úgy mint, ez a fajta találkozás ezzel az áldozatos szeretettel, ez egy adott helyzetben előhívta belőle ugyanezt a választ, és persze meghatározta az ő pályaválasztását is. Ti is, akikkel szeressétek egymást, amiképpen én ezzel példát adtam nektek, mondja az Úr Jézus. És ez nyilván több, mint példa, valami, ami veletek történt. Egy találkozás volt, a feltétel nélkül szeretettel, az áldozatos szeretettel, ennek a meghittségével, és ennek a kizárólagosságával. Mert ilyen azért nincs, hogy aki a király ura vacsora közepén föláll, leveszi a felső ruháját, fölülköti magát, és elkezdi mosni a tanítványát. Ilyen nincs, ilyen csak egy van. Ilyen, hogy az Isten maga elküldi az ő fiát, aki az életét adja értünk, ez egyedülálló. Ebben az Isten szentségét, a semmihez nem hasonlítható egyediségét láthatjuk. De valami egészen meghitt összefüggésben, mint például az utolsó vacsora összefüggése, egészen alázatos módon és feltétlenül nélkül. Valaki azt mondta, mielőtt megtapasztaltam volna az Isten szeretetét, azt hittem, hogy könyveket, akkor úgy gondoltam, hogy könyvek sorát tudnám írni a szeretetről, a kapcsolatok világáról. Most már, hogy találkoztam vele, azt gondolom, hogy nem tudok róla semmit, mondta egy valaki.
Mert nem az a szeretet, ahogy mi szeretjük őt, és mi szeretjük őt, hanem ahogyan ő szeretett minket, és ő előbb szeretett minket. Szent, egyedüli, kizárólagos forrás meg a szeretetnek. És mégis ott van bennünk, akik már egyszer találkoztunk ezzel, amivel, hogyha találkozunk, egy mintát égetett belénk, és lesz utána a világunk eloszlik egy előtte és egy utána korszakra. És sohasem leszünk már többé nélkül. Akármennyire is úgy érezzük, hogy alul teljesítjük, hogy nincs hozzá közünk, hogy azt mondjuk, Úr Jézus, menj el tőlem, mert bűnös ember vagyok. De akkor is ez a szeretet már ott van bennünk. Ezt már onnan nem lehet kitépni, hogyha tényleg volt ezzel találkozás. A szeretet alapozásáról is van itt szó ebben a címben, a gyülekezet, ez az egyedülálló alapja a gyülekezetnek ez a szeretet, vagy egy egyedülálló közösséget hoz létre ez az egyedülálló szeretet. És ez azt jelenti, hogy ez a szeretetet fentről kapjuk, ez egy fentről alapozott szeretet. Pál apostol ezt írja a Kolossi levéletnek, akkor Epafrás nevű munkatársáról írja ezt a gyülekezet számára, hogy ő hozott nekünk hírt a lélektől kapott szeretetetekről. Nagyon fontos ez az összefüggés, hogy lélektől kapott szeretet. És a szeretet ez onnan föntről van, ez az Istenben van megalapozva ez a szeretet. És ez a szeretet, hogyha maga a harmadik isteni személy, akkor ez ugye oda-vissza hat, és ennek olyan vonatkozásai vannak, amit az egyiket nem lehet elválasztani a másiktól. Ahogyan egészen bele tudunk bonyolódni, amikor Jézusnak a főpapi imádságában olvassuk, hogy én az atyával, az atya mind bennem, és ti is, én bennem is, oda-vissza mindenkiben szinte követni is nehéz, de ez azért van, mert a Szentlélek munkája ezt, hogy hogyan tölt össze bennünket. Onnan felülről van ez megalapozva. Lélektől kapott szeretetektől. Szeretet alatt pedig itt az apostol azt ért, hogy létezik, hogy egyébként teljesen valószerűen közösség. Összetartó család. A legkülönbözőbb fajta emberekről, akik egyébként amúgy biztosan nem jönnének össze, ettől is egyedülálló ez, mert semmi más nem köti össze őket, hogy az Isten hívása, Isten szeretetével való találkozásnak a tapasztalata, és ez egy új minőség a világban. Ez olyan, ami előtte egyáltalán nem volt. Ez egy új minőség, és azt mondja a apostol is köztetek, ebből van egy. Ebből az új minőségből. Ebből a fentről alapozott szeretetből. A lélektől kapott szeretetből. Élő közösséget. Ami bizonyíték a lélek munkáját. Ugyanezért a Pál apostol a tesszalonikaiak esetében is. Most azonban megjött tőletek Timóteus, és jó hírt hozott nekünk hitetekről és szeretetetekről, arról is, hogy szívesen emlékeztek rá mindenkor, sőt látni szeretnétek minket, ahogyan mi is titeket. János levelében pedig ezt olvassuk, szereteink, szeressük egymást, mert a szeretet Istentől van, és aki szeret, az az Istentől született, onnan föntről, és ismeri az Isten. Aki szeret, az onnan felülről részesedik az Isten természetéből, és közeli meghitt kapcsolatot ápol vele, ismeri. Azt ő közel mondja tovább. Ismeri. És onnan fentről született újra. Ez egy fentről fenntartott szeretet is egyúttal, nem csak onnan származik, hanem ennek a növekedéséről, meg a fenntartásáról is az Isten gondoskodik. Felolvasott levélben arról értesülünk, hogy a tesszalonikai gyülekezet tagjai között erős szeretet kapcsolat van. Szeretet minősége az kiemelkedő. Pál apostolnak az egyik kedves gyülekezete, ez talán a filippi gyülekezet mellett. Ugye ez az a gyülekezet, akivel szokott példálódni mondjuk a korintusiaknak, a makedón testvérek, sokszor a nyomorúságos helyzetük ellenére a nagy lelkűségnek, bölcsésségnek milyen példáját adják. És egy olyan szóval fejezik ki Pál apostol, amit valószínűleg ő talált föl. Ez sehol máshol nem található. Így szól ez a görög kifejezés, hogy eodidaktos. Ugye ismerjük az autodidakta kifejezést, amikor valaki magától sajátít el valamit. Ugye ez valami ehhez hasonló, hogy olyan, mintha ti ezt magatoktól tudnátok, hogy kell szeretni, mint hogyha
Nem tanított volna, erre legalábbis ember nem tanított volna benneteket, de persze egy nagyon nagy különbség az autodidakta meg a teodidakta között, hogy egyértelműen az Isten az, aki maga közvetlenül tanít benneteket ennek az agapé szeretetnek a logikájára, ennek az agapé szeretetnek az erejére, amelyben persze növekedni kell. Valahogy úgy lehet ezt elképzelni, mint egy személyi edzőt, aki folyamatosan dolgozik azon, hogy a közösség agapé izmai erősödjenek. És hát erre teremt is bőven alkalmat nekünk. Ehhez például adja a nehéz testvért. Egy ilyen égi fitness az életünkben a nehéz testvért. És ez azért van, hogy az agapé izmai, azok el ne renyhüljenek, hogy a megbocsátást, a 70-szer, 4-szer megbocsátást gyakorol. Például. De nyilván más helyzetekben is, amiket hozzájön. Ő gondoskodik róla, ő a személyi edző. Teodidakta az nem tudta meg nyilvánvalóan ezeket a helyzeteket. Ezért egyúttal arra is buzdítás ez számunkra, hogy kötelezzük el magunkat közösség mellett, mert csak így van a dolognak értelme. Egy elkötelezett viszonyban fogunk tudni csak megmaradni. Ugye van ez a Jordan Peterson nevű kanadai pszichológus, aki például az ő házassági tanácsa, hogy az a nagy különbség az együttélés meg a házasság között, az a szeretetnek a köteléke, amivel oda kötözzük magunkat a másikhoz, és tudjuk, hogy sok mindenféle helyzet lesz, de ez a kötelék fog minket megvédeni a saját magunk sötétségétől is, meg a világnak a sötétségétől és káoszától is, és ezt így szép ének, mondom, ez valamilyen ébredési ének lehetett, amiben a közösség lényege is fölragyogott, ugye talán sokan ismerjük, megkötöm magamat Isten kötelével, megtöltöm szívemet szája igéjével, szabadságom, Uram, neked visszaadom, csak a szeretetre formáld át tudatom. Magamat megkötni nehéz, nekem Uram, segítő kéz nélkül nehéz járnom utam. Atyám, erősítsd meg gyermeked a hitben, életem példázza, szeretet az Isten. Megkötöm magamat baráti kötéllel, testvéri közösség tartós erejével. Testvér, ha eloldanám kettős kötelékem, szembesíts magammal, légy felelős érte. Hát ez az, amikor a terepe, a gyülekezet, a agapé szeretetnek, és nyilván az elköteleződésben jelenik meg ez a minőség. Vagy próbálja mintázni, és nyilván aztán eljut oda, hogy magamtól ez nem fog menni, de megítom magam előtted, hogy onnan föntről kapjam ehhez a tanítást, a megerősítést, a lelkednek erejét, és közben pedig hozzákötöm magam ehhez a konkrét közösséghez. Jó lenne, ha úgy működne a szeretet, hogy reggel fölkelnénk, azt mondanánk, Isten szent lelke, szállj le rám, tölts meg, és add, hogy csúszoljon bennem ez a lélek, hogy mindenki, aki csak velem szembe jön, széles mosolyal köszöntsük, és tiszta szívből tudja, hogy szeretnénk. Egyébként nem áll imádkozni, ezért nem erről van szó. Ez is egy fontos része, de hogy a tanulás, az égi fitness azért mégis egy közösség összefüggésében történik. Mert hogy a szeretet az egyúttal egyszerre ajándék, az Istennek a kegyelmi ajándéka, és egyszerre a lélek gyümölcs. A lélek ajándéka, és a lélek gyümölcse egyszerre. Ami azt jelenti, hogy annak belül kell kiformálódni. Jellemünk részévé kell válnia. Egyszerre ajándék, egyszerre gyümölcs. És ebben sok minden beletartozik. Az egymás elszenvedéstől a szent csókon át az egymást különnek tartásig. És azt is, hogy megtanulni adni, és megtanulni elfogadni. Nem mindig csak adni, nem mindig csak elfogadni. Az egy külön minősége a kapcsolatoknak, amikor Pál apostol mondja, ezt a Filippi gyülekezetről mondja, hogy az adás és elfogadás dolgában is mi partnerek. Tudunk adni, tudunk elfogadni. Ki tudjuk mondani azt, hogy egyedül nem, szükségem van segítségre. És az is, hogy tudok adni. És amikor elfogadok, akkor pedig ki tudom fejezni azt, hogy ezzel, amikor elfogadok tőled, hogy nagyra értékelek téged,
azt, amit te tudsz adni, és azt, aki vagy, te ajándékozz az életemben. És amikor adok, akkor pedig az arról szól, hogy megláttam a szükséget, és az Isten arra indított, hogy adja. Nagyon sok falat kell ezen az úton lebönteni. És van nálunk egy ilyen tanulmi mesztek képzés, és abban jár egy hölgy, és azt mondja, hogy hát, kicsit úgy célozza is ez a képzés azt, hogy változások történjenek az életünkben. És azt mondta, hogy hát ez a téli szünet ez hihetetlen volt, mert állandóan volt valami vendég az asztalunknál. Azt mondja, nálunk, hát tudod, milyen elzárkózó vagyok, én nem szoktak lenni vendégek. Egyébként ez úgy általában is jellemző, mint Pesztenfilmére, hogy nagyon kedvesek, nagyon szívesek az emberek, de azért nagy gát, hogy még az asztalomnál valaki lenni, vagy valaki behívjuk. Ez így elég nagy gát. De persze az embereknek az életében amúgy is van egy csomó elzárkózás, ki tudja mi? Ki tudja mitől? De amikor az Isten lelke dolgozik, bennünk tanít, szeretné, akkor ezek a gátak így szépen lassan leomlanak. És akkor elmesélte ő is, hogy hát képzeld, gyakoroltuk a vendég szeretetet, elképesztő. Valami változás. Ez a szeretet, ez egy ilyen belülről összetartott szeretet, amiben ott van a meghittség is. Hát ez milyen meghitt dolog volt, amikor Jézus megmosta a tanítványai lábát, mondta Péter, hogy na az enyémet biztosan mosod meg, ez már azért, az már túlzás. És hát nyilván azért is, mert az egy nagyon megalázott szolgai dolognak számított, de amúgy is még nagyon intim is, igaz. Oda nyújtani valakinek a lábunkat, mert bombás, mert olyan. Hát azért az azért már az nagyon meghitt. És egy nagyon családias képeket használ Pál apostol is a gyülekezettel kapcsolatban, azt mondja, hogy úgy voltam köztetek, mint a gyermeket akartam volna. Tehát, hogy elfogadta az ő szeretetüket, gondoskodásukat. És ugyanakkor azt írja, hogy mégis olyan lett a számukra, mintha saját anyjuk és apjuk lenne. Egyszerre volt. És nem csak apjuk, hanem anyjuk is volt Pál apostolnak. És azt írja, készek voltunk odaadni nektek nem csak Isten evangéliumát, hanem saját magunkat is. Mert annyira megszerettük. És aztán mindig erről érdeklődik Pál apostol, amikor küld egy levelet, és jönnek a munkatársai, és hogy áll a szeret? Hogy áll a szeret? Hogy áll ez a közösség? És abban is belelátunk itt, hogy mi egy keresztény vezető számára a mindennél fontosabb cél. Ez pedig nem más, mint az egészséges kapcsolatokért való tevékenység, az egészséges kapcsolatok munkálása és fenntartása. Ki az, aki presbiteri között? Többen is, nem tudom, vannak-e újabb, régiek, de ezt hadd tegyem a szívetek, hogy a ti dolgotok elsősorban az, hogy a gyülekezeten belül a kapcsolatok egészségesek. Ezen munkálkodjatok, ezen fáradozzatok. Ugye a szeretet az valódi legyen, az igazi legyen. Mert Pál apostolnak is ez volt az egyik legfontosabb dolog. És mi van? Hallottam a ti szeretetetekről, az a levél elején. Neki ez nagyon fontos. Ugye ma már nagyon professzionálisan tudunk beszélni a gyülekezetépítésről, meg kell is, de ha ez az egyszerű ragaszkodás a szeretetnek nincs meg, akkor nagy baj van. Egyszer kaptunk egy feleségem nagy álma volt, egy ilyen robot, ugye mindent tud, reszel, elhozza a gyereket az óvodába, mindent tud, de az egésznek a lelke, hogy van egy középített tenge, és arra lehetőségesen applikációt tud áttenni. Egyszer valamelyik gyermekünk, ugye nem nagyon nagy odafigyeléssel, akkor ugye ez az edény megtelt valamilyen komposztba való dologgal, akkor kiöntötte úgy minden este, és ez a kis tenge is így kikerült a komposztba. És onnantól kezdve meg voltunk lőve, mert nem lehetett semmire. Aztán hiába volt a sok csili-vili dolog, de ez a tengely nem volt a közép, ha szeretet nincs bennem, semmi vagyok. Az itt meg az a forgató tengely, az egész nem ér semmit. Mit volt mit tenni, hogy ki kellett menni a komposztba, és abban a mélységben, ahol az el volt veszve, meg kellett menni oda. Hát ez van a szeretettel is, hogyha az elvész valahogy közben, ez sajnos előtt, akkor bizony alá kell menni a komposztba, és kibányászni onnan ezt a tengert. Az is igaz erre a gyülekezetre és a szeretet természetére,
hogy ez arra is való egyrészt, hogy ha nehéz idők jönnek, akkor legyen egy olyan közösség, amely összetart és megtart bennünket, de fordítva is igaz, a külső nyomás alatt ez kifényesedhet. Persze mi képesek vagyunk külső nyomás alatt is belül veszekedni, tehát ez nem probléma számunkra, de mégis az lenne a cél, ami ott Tesszalonikai gyülekezetben is történt, de ott szinte az első pillanattól kezdve nagyon erős politikai ellentámadás kezdődött, és menekülnie kellett Pál apostolnak is onnan nagyon hamar, és a gyülekezetet is üldözték már nagyon hamar. Például az a kérdés, hogy mi van az elhunytakkal, ez nyilván azért is volt kérdés Tesszalonikai gyülekezetben, mert már voltak mártírjai, voltak olyanok, akiket utolért a politikai üldözés. Nem független a szeretetről való beszéd arról, hogy egy szolidáris közösségnek milyen nagy megtartó ereje lehet. És hogy itt mennyire fontos átélni az egymásra utaltságot. És ez mennyire ellentétes azzal az üzenettel, amit ma hallunk, ami arról szól, hogy tanulj meg elég lenni önmagadnak. Boldog lenni önmagadba, és tanulj meg, hogy nincs senkire sem szükséged. Gyakorlatilag ez egy nagyon erős üzenete a kultúránknak. Bizonyos szempontból értjük ezt, és ugye mondjuk egy felnövő fiatalnak fontos tudni, hogy igen, hogy azért a maga terheit is hordja, de azért van ebben valami nagy hamisság is, hogy igazából már ne is törekedj arra, hogy egy elkötelezett kapcsolatban éld le az életed, az egy illúzió. És ez mennyire benne van a kultúránkban most. A nőnek nincs szüksége a férfire, és a férfire sincs szüksége a nőre. Senkinek senkire. Amikor a Covid kitört, akkor annak volt az első kellemes szakasza, vagy legalábbis azt élveztem, amikor itt tavasszal kiültünk, erasztott, dolgozgattam a laptopon, közben pedig figyeltük, hogy a madarakat. Hát addig mikor figyeltük mi a madarakat? Sosem, addig nem figyeltük. De ott akkor láttuk éppen, amint egy rigó pár, családot alapít, ugye egymás között intézték a csokot, aztán pedig utána a fészekrakó program elkezdődött, és ez mind a szemünk előtt történt, mert tojásokat, minden fényképeztem, mert most jó látható helyen volt, és aztán hát kinőttek, kibújtak a tojásból, fiókák, és hát utána pedig más sem történt, mint hogy folyamatosan próbálták a szükséges élelemmel ellátni őket, tényleg 7 nap alá tévedhetes kifulladásig, az a rigópár. És arra volt ez egy nagy tanítás, hogy tényleg, hogyha egy közösség például célul tűzik ki azt, hogy fölneveli a következő nemzedéket hitben, akkor micsoda összefogást igényel az, és mennyire egymásra szorulunk ebben, és mennyire nem engedhetjük meg magunknak azt, hogy ne fogjunk össze, és ne legyen egy összetartás között. És létrejött ezzel együtt egy akarat-egység, és ez is a szeretetnek a jellegzetessége. Azt mondja, hogy az Úr Jézus, hogy ha barátaim vagytok, akkor ismertek engem, akkor vagytok igazán közeliek, hogyha azt teszitek, amit parancsolok nektek. Vagyis amikor létrejön egy akarat-egység. Mert ugye Jézus meg azt teszi, amit az Atya mond neki. Mi pedig az. De ez nem azt jelenti, hogy ez a mi fejünkben ez ellentétes dolog. Hát hogy lehetne ez egy partneri viszony, hogy egyik parancsol a másiknak. De tulajdonképpen azt mondja Jézus, hogy az igazi szeretet jellegzetessége, hogy kialakul egy akarat-egység, egy akarat-közösség. Ez nem azt jelenti, hogy a vezető rákényszeríti az akaratát mindenki, aki a közösségben van, hanem azt jelenti, hogy együtt értjük meg az Isten szándékát, és együtt látjuk meg a szükséget, és akkor abban, mint a rigó mama, a rigó papa összefogva dolgozunk ezért, és létrejön egy akarat-egység, és ez mekkora nagy áldás. A legfőbb biztatása ennek az igének az, hogy Isten maga tanít. Ez azért jó hír, mert ő türelmes tanító. Ő azt mondja, hogy ha el is buksz a szeretetben, akkor ne süllyedj el a szégyenedben, hanem térj vissza még erősebben. Hogyha sérültél is, térj vissza még erősebben. A nemzeti ügy, a Szoboszlai Dominik, hogy játszik a Liverpoolban, és most megsérült, bocsánat, aki nem szeretett, megsérült most, és egy képet posztolta a Jürgen Klopp, aki a Liverpool edzője, az volt aláírva, egy olyan kép van, amikor így átöleli, így a nyakánál fogva, mint az apa a fiát, azt írt alá, hogy térj vissza még erősebben Szobó, a sérülés után. Hát így vagyunk mi is, hogy
megsérülünk azért egy szeretett közösségbe, de a mi Istenünk, aki tanít minket, szeretné azt mondja, hogy tér vissza még erősebben ebbe a közösségbe. Ha ő tanít minket, akkor valamiképpen átépjük a saját árnyékunkat. Ami lehetetlen volt, az lehetséges. Például, hogy vendégeket fogadjunk a házunkba. Ahol szórjuk az energiákat, onnan vissza tudunk tölteni is. És ő soha nem elítélni akar bennünket, hanem építeni. A tanulásnak a lényege az, hogy az ő lelkének az erejével nézzünk szemben naponta magunk önzésével, haragjával, sértettségével, irítségével, és megküzdünk vele. És amikor megküzdünk, azzal együtt erősödnek az agapé szeretet izmai bennünk. És persze leginkább a megbocsátásban. És egyszer csak egy zenekar közepén találjuk magunkat, szabályos harmóniákat hallunk, amit a karmester egy ilyen veszedelmes és gyönyörű sokféleségből, teremtő szóval és lélekkel hív elő belőlünk. Pedig a koncert elején még mikor hangolt a zenekar, nem sokkal aztán csak mégis megszólalnak ezek a harmóniák. Biztosan mindannyiunknak volt már ilyen tapasztalat. Mit jelent ez a harmónia, amikor a testvérek együtt vannak. És ahogyan a Grilluszék éneklik, amikor az atyafiak együtt muzsikálnak, amikor egy húron pendülünk, amikor harmóniák születnek. De amikor egy ima közösségben egymás szájából veszünk ki a szót, amikor tényleg megéljük a szeretetnek a mélységét. Ez persze mindig nagy ajándék, és persze mindig sok áldozat és munka is. De azért mégiscsak inkább ajándék, mert ezt az Isten elkészíti a számunkra, ez készen van nála. Ez a mi dolgunk, ahogyan az Efézusi levél is írja, hogy előre elkészített jó cselekedetekben járjunk, Isten előre elkészíti ezeket a helyzeteket, és a szeretet megélésére és a szeretetben való növekedésére. Isten adja, hogy ezt mi is megkapjuk ajándékként, hogy ebben mi is tudjuk adni magunkat. Amen. Elfelejtettem az imádság és a méltság között. Imádkozzunk. Akkor értem, hogy imádkozom, és utána imádkozunk. Hálás a szívünk Istennek, hogy így járon, itt közöttünk is lehet egy olyan, abból az új minőségből, amit életre hívtál, amikor azt mondtad, hogy új parancsolatot adok nektek. Köszönjük, hogy ismerhetjük azt, hogy teljesen egyedülálló szeretetet, meg kész volt meghalni ellenségeiért és barátaiért, mely bennünket, akik ellenségei voltunk, barátainak mond minket, mely megmosta a mi lábunkat, és nem a fejünket, és amelyik elültette a vágyát és a szívünkben egy igazi élő közösség. Köszönjük, hogy ismerhetjük a te feltétel nélküli szeretetet, a te végtelen türelmedet és jóságodat, és a szentséget, ami semmilyen máshoz nem hasonló, amit Ézsaiás próféta pillantott meg. Akkor azt mondta, hogy szent, és ennek nincs ilyen, nincsen más. Csak te egyedül, Úr Jézus Krisztus. Ezért hozzád jövünk, megtérünk hozzád, ami makacs elzárkózásunkból, ami kemény szívűségünkből. És kérjük, hogy oldj fel bennünket. És nem szeretnénk ennek a szentségnek a látán riadtal elmenekülni, hanem szeretnénk meghozni ezt a döntést, hogy inkább hozzákötjük mi is magunkat, aki a kereszthez erősítetted magad, és hagytad, hogy megfeszítsenek miértünk, és hozzánk kötötted magad. Urunk Istenünk, kérünk, hogy árazd ránk szent lelkedet, hogy legyünk készek részt venni, a közösséget építő munkánkban adni, és elfogadni, megbocsátani, elszenvedni, és egymást különnek tartani. Ezt te mind meg tudod tenni, meg tudod adni nekünk, és el tudod jönni a szívünkbe. Erre is kérünk téged az Úr Jézus. Amen.